Magasságos, tudod, nehéz ez az apaság, amit az én szegény vállamra tettél. Apja volnék, és mégsem az vagyok. Ez a gyermek, ha szemébe tekintek, benne ragyognak naphol csillagok, anyja szemei, és a te szemeid, Istenem, a te szemeid azok, gyönyörűséges és szörnyű szemek, oly ismerősek, s oly idegenek. Ez az ácsműhely, ezek a forgácsok. Mit tehettem érte? Mit tehetek? Én tanítottam fogni a szerszámot, mégis ráfogják majd a kalapácsot. Úgy félek, mi lesz? Most ki tudja, merre kóborog, tekintetéből tüzet fog a műhely, tüzet a világ, s egyszer ellobog. Oly jó volt véle Egyiptomba futni, és azután is óvni lépteit, fel a templomig, Jeruzsálemig, míg egyszer elmaradt. Oly jó volt, míg parányi rózsaújja borzolt a szürkülő szakállamat, ez is nyomot hagyott már akkor is. Komoly nyomot parányi rózsa újja, és most olyan más az útja. Vezetném, és ő vezet engemet. Csak azt tudom, a te utadon jár, magasságos, de ki tudja a te ösvényedet? Te vagy az atya, én senki vagyok. Evangéliumba hallgatok, hallgat rólam az evangéliumot.